Sziasztok! Ebben a videóban a kérdéseitekre fogunk válaszolni, ahogy a címről is kiderült. És itt vagyunk most Botinál a műhelyben. Emma itt dolgozik az apjával, ez már nem először fordul elő, nagyon aranyos. Itt csiszol, reszel, nagyítóval ellenőriz, úgyhogy közben válaszolunk a kérdéseitekre, amit kommentben, üzenetben, vagy az Insta sztorikban tettetek fel nekünk, és hát Boti is kell hozzá, mert van pár olyan kérdés, ami neki szól. És közben itt nézem a telefonon. Itt szépen sorba megyünk. Szia, tudnál majd mesélni, milyen ott élni, nehézségek, például egy átlagos lakhatással szemben, pozitív oldala? Nagyon érdekes számomra, és hívogatok. Köszönöm szépen. Igen, hát mik a nehézségek, és mi a pozitív oldala? Azt hiszem, hogy a nehézség az, hogy minden sokkal több időbe kerül, mint ami egy hétköznapi lakásban, ami közművesítve van, tehát a fűtés, a sütés, a kemencébe, tehát hogy mindenre dupla annyi időt kell szánni, főleg, hogyha még magunknak is akarjuk megtermelni a dolgokat, ami egyelőre még folyamatban van. Nagyon-nagyon sok időt vesz igénybe, és nagyon munkaigényes. Nyilván ennek megvan a pozitív oldala is, tehát hogy van ennek egy ilyen lassú lelkülete, amikor az ember így át tud szellemülni, és ebben nagyon jól tudjuk magunkat érezni. Aztán a másik nehézség az az, hogy ugye nincsen nagyon segítség, hogyha csak nem mozdulunk ki, tehát nincsen olyan, hogy a szomszéd figyeli a házat, vagy átugrik a kutyát megetetni, ami még nincsen, de hogy alapvetően ez erre mi nem számíthatunk olyan egyszerűen, esetleg távolabbiakat megkérhetünk, de hogy ez egyben a pozitívum is, tehát minket soha senki nem zavar. De tényleg, szóval nincs olyan, hogy hangoskodik a szomszéd, vagy jött valaki a műhelybe, úgyhogy majd innen folytatom. Tehát nincs olyan, hogy bárkihez alkalmazkodni kellene, vagy bárki olyan dolgot csinálna, ami nekünk nem tetszik, hiszen itt csak magunk vagyunk, és ez azért baromi nagy előny is tud lenni olykor. Hát meg ugye ez a környezet, a természet, hogy az ember folyamatosan szépben van, és hogy nagyon intenzíven meg tudjuk élni az évszakokat, ahogy a természet működik. Itt sokkal jobban jelen van, mint a városokban talán. Na. Napi rutinok, bőrápolás, mosás, kisgyerekes élet. Na, akkor menjünk szépen sorba. Napi rutin az az, hogy felkelünk, Boti befűt, eljön dolgozni, és 8 órát itt van, aztán este 6-ra jó esetben, hogyha éppen nincsen más dolga, akkor hazajön. Mi pedig általában vagy délelőtt, vagy délután kimozdulunk, eljárunk mondókázni, vagy játszótérre, vagy elmegyünk csak simán sétálni, tehát hogy kint legyünk a levegőn, akkor utána vagy előtte főzünk, vagy átmegyünk a nagymamához, aki főz nagyon gyakran, és akkor ebéd után elaltatom. És ja, igen, Emmát. és aztán utána pedig a nap másik felében megpróbálunk valami kreatív feladatot, festést, rajzolást, vagy valami játékot kitalálni. Sokat táncolunk, sokat énekelünk, sokat zenélünk. Legalábbis sokszor előveszem a hangszereket, de Emma szereti átvenni az irányítást. Bőrápolás. Hát olyan nekünk nagyon szerintem nincsen. Néha, amikor főleg régebben megtaláltam anyukámnak egy-egy kozmetikumát, és akkor kipróbálom. De ez ilyen jó, ha egy évben, ha egyszer van. Egyébként úgy étkezünk, hogy sokat iszunk, és szerintem nagyjából rendben van a bőrünk. Szóval nem fordítunk még egyelőre erre különösebb figyelmet.
mosás. Egyelőre a mosást azt még nem itthon szoktuk megoldani, de keressük a megoldást. Egy időben néztem ilyen kézzel hajthatós, manuálisan működő mosógépeket. Nem biztos, hogy erre én időt tudok szakítani, mert hát nyilván kisgyerekkel, főleg majd később gyerekekkel rengeteg mosnivaló van, tehát nekem erre ebben az életvitelben, amiben élünk, nincsen lehetőségem, időm. De egyelőre anyumnál szoktuk kimosni, nagy csomagban átvisszük, és akkor gyorsan végzünk vele a ruháinkat. Olyan is volt, hogy kerestünk mosónőt. Egyelőre így van. Kisgyerekes élet, hát imádjuk. Folyton velünk van, mindig együtt dolgozik velünk, csinálja azokat a teendőket, amik nekünk is a feladataink. Például velem mosogat, apjával fát vág, néha eljön dolgozni, és a többi ültet. De természetesen mindemellett kerítünk arra is időt napi szinten, hogy csak a játékra fókuszálunk, az az ő ideje, a mesére, és általában így zajlik a kisgyerekes életünk. Szia, hogy az erdőbe költöztetek ki az Isten háta mögé? Hát erre már egy régebbi videóban válaszoltunk hosszan, de röviden annyi, hogy a Covid ideje alatt beszorultunk itt Pesten a lakásunkba, és elmentünk pár hónapra Botti nővéréhez, aki hasonló körülmények között él, mint mi, és nagyon megtetszett az az életvitel, a természet közelsége, és akkor így kaptunk kedvet ehhez, elkezdtünk keresgélni, és ez volt az, amit megengedhettünk magunknak. Itt barangoltunk Sorskúton, mivel a szüleim ott élnek, és felfedeztük ezt a kis területet, felkerestük a tulajokat, és aztán, mivel nagyon el volt hanyagolva, már nem volt idejük rá, hogy foglalkozzanak vele, ezért el is adták nekünk. Mennyire vagytok távol Budapesttől, milyen messze van a legközelebbi lakott település? Tehát Budapest az széle... Szóval Budapest széle hozzánk 26 kilométer, szóval nagyon közel van, Boti napi szinten bejár autóval, erre egy későbbi kérdésre most válaszolok, hogy igen, autóval egyelőre. Milyen messze van a legközelebbi lakott település, tehát Sorskút, ahol mi élünk külterületen, annak a központja az 2-3 kilométer, nagyon közel van, biciklivel elérhető tőlünk. Csodás a házikótok, szuper az ízlésetek, kislányod nem akar folyton felmenni lépcsőn, de mindig fel akar menni, ezzel szoktunk küzdeni, de ez is az élet része, hogy dolgokat meg kell tanulni, valamit éppen valamikor lehet, valamit pedig nem. És akkor néha szigorúbbak vagyunk, amikor pedig kicsit kötetlenebb a program, hogy engedhetünk neki, belefér az időnkbe, akkor fölmegyünk, hogyha úgy szeretnék, kicsit fönt játszunk, és akkor valahogy így ellavírozunk az életben. Hogy élted meg az anyává válást és az ezzel járó nehézségeket? Igen, nyilván sok nehézséggel és boldogsággal jár együtt az anyaság, de valahogy azt vettem észre, egészen onnantól, hogy megszületett Emma, amikor is nagyon-nagyon nagy flowba és boldogságban voltunk, legalább 2 hónapig semmi nehézséget nem éreztünk, mert annyira boldogok voltunk, hogy minden egyféle pozitív kihívás volt, és nem nehézség. 2-3 hónap után éreztük először, hogy na most már azért kicsit mókuskerék, kicsit nehezebbek a napjaink, de egyből jött Emmának egy olyan fejlődési szakasza, hogy elkezdett mosolyogni. És akkor hirtelen megváltozott minden, hirtelen megint új lendületet kaptunk, és ez így ment tovább, hogy mindig, amikor már kicsit belefáradtunk, akkor jött Emmának egy újabb jó fejsége, vagy tudása, elkezdett járni, most már olyan szavakat mond, hogy eszméletlen, és nagyon élvezzük emiatt így a mindennapokat, szóval így a nehézségeken valahogy itt nagyon hamar tovább jutunk. Hogyan és miből készítettétek a házban a téglaburkolatot? Hát az tulajdonképpen az nem tégla, hanem az cserépből van. Hogyha jól emlékszem, akkor tatai hótfarkú cserép.
aminek az íves részét azt levágtuk, és hát próbáltuk előcsiszolni a lapokat, de egyszerűen így is olyan hepehupás lett az egész, mivel nem egyformák a cserepek, hogy az lett a vége, hogy ott a helyén csiszoltuk egybe az egészet, és hát hogyha újra kéne kezdeni, akkor valószínűleg ez egy olyan energia lenne, amit biztos, hogy megspórolnák magamtól. De nagyon szép lett a végeredmény, mert le van kezelve lenolajjal, utána megvártuk, amíg megszáradt, utána megint föl lett csiszolva, szóval most ilyen nagyon-nagyon sima, sima az egész. Azzal. Szóval így. Hűtő nélkül éltek? Hogy tudtak itt tartósítani, több napra főzni? Köszönöm, nagyon érdekel. Igen, szóval a hűtő az a háztartási eszköz, ami ugye egyfolytában igényli az áramellátást. Nálunk meg ugye nincsen folyamatosan áram, hanem aggregátorral van áramunk, amit a házból tudunk kapcsolni, szóval nem kell kimászkálni hozzá, meg ilyenek. Jó esetben. Úgyhogy jelen pillanatban a pincel hűtőnk, ami szerintem teljesen jól tud működni, csak vannak olyan különböző problémák, hogy túl sok eső esik, és esetleg lefolyik egy kis víz a pincébe, vagy a talajvíz felszivárog, vagy beszivárog, és idén például nagyon sok eső volt, úgyhogy ez látszik a pincén is, hogy sokkal könnyebben penészednek a dolgok. Igen. Erre figyelni kell nagyon. Igen, és egyébként pedig nagyon sok száraz élelmiszerünk van, tehát tészta, gabonák, liszt, főleg azokat tároljuk ott, meg a mindenféle befőtteket. Igen. Tehát, hogy olyan dolgokat eszünk, amik nem hűtést igényelnek, hanem ilyen módon vannak tartósítva, és nem szoktunk 2 napnál tovább eltárolni ételt. Tehát főzünk, aznap, másnap megesszük, újra főzünk, vagy hogyha vannak napok, amikor nem is kell főznünk, ugye, tehát hogyha anyumékhoz megyünk, akkor ott ebédelünk, tehát hogy ez így nagy segítség, és így működik. Szeretném közelebbről látni a lakásdíszítő tárgyakat és textileket. Mindent felrakok Instára, ami van. Nagyon lassan haladunk. Éppen most is függönynézőbe, szőnyegnézőbe vagyok, tehát hogy még a ágynemünkből sincsen sok, tehát hogy ami van, azt egyből ott lehet látni Instagramon. Mennyire éltek távol várostól, falutól, autót használtok? Erre már kitértünk egy előző válaszba. Ki inspirálta a kislányotok nevét? Nekem is Emmám lesz. Néztünk egy filmet egyszer, de még a kapcsolatunk elején, és ott abban volt egy Emma főszereplő, és valamiért így szóba jött, hogy milyen szép név ez az Emma, hogyha egyszer lesz egy kislányunk, akkor hívjuk Emmának, és akkor tartottuk magunkat hozzá. Úgyhogy így. Már nem emlékszem, hogy melyik volt az a film egyébként. Villany és vízelvezetés hogyan megoldott? A villanyról már esett szó, a víz pedig... Hát a víz az Emma, az júj. Az júj. Ez is júj, igen. És csak azok, hogy látom. Jó. Szóval a víz az úgy van megoldva, hogy a szürke víz, tehát minden, ami nem a WC-ből kerül ki, az egyelőre el van vezetve a háztól, és hát nálunk minden ilyen lejtős ott a völgyben, úgyhogy az úgy egyelőre elfolyik. Szeretném majd fölfogni amúgy azt a vizet, és öntözésre meg mindenre lehet használni, mert mi nem használunk egyáltalán ilyen szereket, meg a tisztálkodószereink is mind ilyen természetes alapanyagúak, szóval az egy teljesen alkalmas
víz mennyiség arra, hogy az ember locsoljon. A szennyvíz az pedig... Tessék. A szennyvíz az pedig jelen pillanatban egy aknába folyik bele, amit majd, hogyha megtelt, akkor szippangatunk. Már pedig lassan szippantani kell. Ja, és amúgy kútból van a vízünk. Ezt mondtad? Nem. Nagyon tetszenek a tartalmaid, itt és YouTube-on is, várom már, hogy megsüssem ezt a mézeskás receptet. Azt szeretném kérdezni, hogy tudsz olyan oldalt, vagy akár egy YouTube csatornát, lejátszási listát, ahol tájegységekre lebontva vannak a népdalok. Van egy pici lányom. Jó. Nem tudom, hogy mennyire pici a lányod egyébként. Ami így a legegyszerűbben felelhető, nem is feltétlen tájegységekre, persze fel vannak tüntetve a tájegységek is, de ami a fő szempont, hogy jeles napokhoz vannak csoportosítva a mindenféle mondókák, énekek, játékok. Ezt megtalálod online, YouTube-on és Facebookon is, a Kis Muzsika névre hallgat. Hogyha ezt beírod, akkor jön egy csomó ilyen tartalom fel, és ott lehet szemezgetni dallamok, játékok, táncok, mindenféle között. Meg vannak olyan felületek, amik hát inkább ilyen adatbázisok, mint például a Zenetudományi Intézetnek, hogyha fölmész, ott rengeteg adatbázis van, a Hagyományok Háza felületének, van médiatárja, meg neki is több adatbázisa van, amik, tehát mit tudom én, fotók is, meg csomó olyan dolog, amit ők ott tárolnak, és a nép hagyománnyal kapcsolatosak. Most hirtelen ezek, amiket mondtam, de hát vannak még egyébként. Hogy fértek el, és ez az utolsó kérdés, nyári ruhák, téli ruhák, van egy titkos tároló? Hát, van tárolónk, vannak műanyag tároló egységeink, amikbe össze szoktuk hajtogatni, de folyamatosan rajta vagyunk, hogy váljunk meg a ruháktól, és ne halmozzunk fel újabbakat, tehát amiatt, hogy ilyen pici helyen élünk, egyszerűen kénytelenek vagyunk, és egyébként is jó érzés nem a sok dologban úszkálni. Tehát, hogy valahogy ez egy ilyen, nem is tudom, cél, meg kellemes, hogyha minél kevesebb dolgunk van, az annál fárasztóbb. Minden szempontból, tehát fejben tartani, karban tartani, pakolgatni, átlátni mindent. Szóval, hogy célunk az, hogy minél kevesebb eszközünk, tárgyunk, ruhánk, és mindenféle ilyesmi legyen. Egyébként a pincéink, abból több van, azok, amik most jelenleg tároló helyek. Oda szokta Boti lehordani, főleg ő az ilyen nagyobb dolgokat, de még a bútorok is, meg csomó olyan dolog van, amit itt tárolunk. Na, azt hiszem, hogy végére értünk. Jaj, volt egy olyan komment, ezt még hadd mondjam el. Most az autósnál kérdezték, hogy ugye hátul is bekötjük-e az övünket, mert hogy ott nem voltam bekötve. Igen, valójában, ha valaki ismer, azt tudja, hogy én egy baromi, félős, nagyon szabálykövető és betartó ember vagyok. Állandóan mondom is Botinak, hogyha valamit még túl félek, tényleg. És igen, valóban ott a szántóföldek között zötyögtünk, ha öttel, és a videó kedvéért direkt egy ilyen helyre mentünk, hogy ne kelljen bekössem az övem. De egyébként, hogyha nem csinálunk éppen egy ilyen kis rövid videót, akkor még egy ilyen helyen is be vagyok kötve, szóval ez a kérdésre a válaszom. Na jó, ennyi, tényleg ennyi. Köszi, hogy itt voltatok, remélem, hogy izgalmas volt, vagy kielégítőek a válaszok, és találkozunk holnap. Sziasztok! Sziasztok!